Border Words se osredotoča na spodbujanje medsebojnega razumevanja in sodelovanja v obmejni regiji. V času, ko vojne divjajo na zunanjih mejah Evrope, ter se gradijo ograje na notranjih mejah, je čezmejno sodelovanje ne le aktualno, temveč nujno. V okviru projekta se bodo odvili še 3 dogodki. 9. avgusta bo likovna razstava gospoda Aleksandra Vukana na Madžarskem. 10. avgusta bo na Madžarskem potekalo srečanje slovenskih in madžarskih literatov ter literarna delavnica, ki bo 14. septembra potekala tudi v Mariboru. Vljudno vabljeni. Tisztelt vendégek, szeretettel köszöntjük Önöket a mai rendezvényen, amely az első esemény a No Border Words című projekt keretében, amelyben a Kulturni Center Maribor és az Őri Alapítvány működik közre. A projekt az egymás közti megértésre és együttműködésre összpontosít a határmenti régióban. Ebben az időben, amikor Európa külső határain háború túl, és kerítéseket építenek a belső határokon, a határon túli együttműködés nem csak aktuális, hanem szükségszerű. A projekt keretében még 3 esemény lesz. Augusztus 9-én Vukan Alexander festőművész kiállításának megnyitása Őri-Szentpéteren, augusztus 10-én szlovén-magyar irodalmi találkozó és műhely, szeptember 14-én irodalmi műhely Mariborban. Szeretettel várjuk Önöket, és örülünk, hogy eljöttek és jelenlétükkel megtisztelték a rendezvényünket. Spoštovani, pri Kulturnem centru Maribor smo že dolga leta iskali partnerje oziroma sodelavce za skupno izdajanje knjig, za organiziranje razstav, glavnem za kulturno-umetniško sodelovanje, tudi na podjetniškem področju, ne nazadnje. In prva priložnost za to je bil razpis Interreg mali projekt, evropski razpis, in za partnerja se lahko za znanstvo, za partnerstvo se lahko zahvalimo spoštovani gospe Gabrieli Gal, da se nas seznanila s gospodom Petrom Suljem in vidimo, da sodelovanje je fantastično uspelo. Szóval a Kulturális Központban, a Kulturni Center Maribor nevű intézményen belül már számos éven át arra törekedtünk, hogy találjunk magyarországi partnert, hogy nem csak közös könyvek kiadásánál, a kultúra terén lévő együttműködésre, vagy bármilyen más projekt kivitelezéséhez legyen partnerünk, és most alkalom adódott, mivel ki volt írva a pályázat az Interreg kisebb összegű projektek címe alatt, és az én segítségemmel akkor most én összehoztam az Őri Alapítványt, illetve Sui Péter, Dušan Hedellel, és létrejött ez a projekt. Moja naloga pri projektu je ustvariti čim več kontaktov med madžarskimi in slovenskimi umetniki. In kar vidimo, da nam tudi danes odlično uspeva. Az én feladatom az, hogy minél több kapcsolatot teremtsek a magyar és a szlovén művészek között, és amit láthatjuk ma, ez jól is sikerült. Ko pa se bo projekt No Border Words končal, pa verjamemo oziroma že načrtujemo izide pesniških zbirk. Prva bo pesniška zbirka slovenskih pesnic, prevedena v madžarski jezik, in upamo, da tudi madžarskih pesnic prevedena v slovenski jezik. A projekt befejezésével kiadunk egy verses kötetet, amelyben a szlovén költőnők versei jelennek meg, és remélem, hogy ez így lesz a magyar oldalon is. Govorim zato, da bi med nami pozdravil pesnice, ki bodo izšle v prvem pesniškem zborniku. To pa so spoštovana Marija Švajcer, Ksenija Šešerko, ki so danes med nami, seveda Danica Zlatar, Nada Prijatelj, Ana Marija Pušnik, Manja Tement in Vlasta Čerčinovič Krofič. Druge pa bo urednica Vlasta še pridobila.
Szóval a felsorolt nevek dr. Marija Švajcer, Ksenija Šešerko, Danica Zlatar, Nada Prijatelj, Ana Marija Pušnik, Manja Tement, Vlasta Csencsinovics. Ezeket a neveket tudnánk most pillanatnyilag felsorolni, akik szerepelni fognak ebben a kötetben, és néhányan már itt jelen is vannak. Beszéljünk egy kicsit a képekről is. Torej, spregovorimo tudi o slikah. Így ahogy körülnéztem, azt gondolom, hogy valahol van itt egy ajtó. Ko sem se ozrl, se mi je zdelo, da so tu nekje vrata, De nem látszik. ki se ne vidijo. Csak akkor, ha átléptünk rajta. Vidijo se samo takrat, ko jih prestopimo. Hogyha ezen az ajtón belépünk, szembe jön stric Józsi, Ko stopimo skozi ta vrata, srečamo strica Jožija. vagy a Škrát, Škrat. Ali pa Škrata Modri pokrajini. v modri pokrajini. És a többiek, akik érdekes módon majdnem mind párba vannak. In ostale, ki so na zanimiv način skoraj da vsi po parih. Magányosak csak a művészek, mint a harmonikás, meg a bölcsek. Osamljeni oziroma sami so ponavadi samo umetniki ali harmonikar ali modrec. De ők se szomorúak, mert ez egy nagyon színes és derűs világ. Ampak tudi oni niso žalostni, kajti to je zelo barvit svet. Mindenkinek az arcán vagy láthatóan, vagy rejtetten valami mosoly játszik, Na obrazu vsakogar, ali skrito ali vidno, se poigrava nek nasmešek. ezt Balogh István festette oda, Kar je naslikal István Péter Balogh. és ahonnan hozza, az az őrség vidéke, ahonnan ez a különítmény most érkezett ide. No in od koder prinaša ta nasmešek, to je pokrajina Őrség, mi prevajamo tudi to stražna pokrajina, od koder je on prišel. Ott a fák fölülről lenéznek a háztetőkre, Tam drevesa od zgoraj gledajo na strehe hiš, és itt nagyon jól esett egy másik fajta világba bolyongani délután, ahol a régi hangulatú város utcáin sétálhatottunk. in zelo prijetno nam je bilo, ko smo se lahko popoldne sprehajali po vašem mestu, ki ima neko drugačno vzdušje. Két nagyon különböző világ, és itt van közel egymáshoz. To sta dva zelo različna svetova, pa tako sta si blizu. Hát ezért vagyunk itt, hogy ezt megismerjük, és megszeressük egymás környezetét és élet körülményeit. Zato smo tu, da se zbližamo in da spoznamo in da vzljubimo naše okolje in življenjske okoliščine drug drugega. Amit Balogh István képei hoznak az őrségből, az a derű. Kar prinašajo slike slikarja Balogha, to je radost. A humor, az irónia, az a nép ott még őrzi valahol ezt az őrség hozzáállást a természetességhez és a humorhoz. Humor in ironija, ki sta prisotna v teh slikah, je tudi v tej pokrajini, kjer je to še ohranjeno. Na de most lépjünk akkor hátrébb kettőt, és az ajtón kihátrálva megérkezünk ugyanide. No, torej zdaj stopimo dva koraka nazaj in stopimo spet v sedanjost sem. Köszönjük a látogatást Balogh István Péter világában. Hvala lepa za obisk sveta Ištvana Petra Balogha. Najlepša hvala.
sedaj prosim umetnika, gospoda Ištvana Petra Baloga, da z nami deli nekaj svojih misli. Most pedig megkérjük a művész urat, hogy osszon meg velünk néhány gondolatot. Először is én is köszönöm, hogy ilyen szép számban megjelentek a kiállításon. Nem is reméltem, ennyien érdeklődnek majd. Hvala lepa najprej, da ste se v tako lepem številu odzvali in prišli na otvoritev razstave. Sploh se nisem nadejal, da bo toliko ljudi. A kiállított képekről annyit, hogy körülbelül szinte a fele az teljesen új munka, tehát idejek. Po slikah naj povem, da skoraj polovica teh slik je letošnji izdelek, letošnja stvaritev. Sőt, egy kisebb részük, azok az elmúlt hetekben születtek. Nekaj med njimi sem pa naslikal tudi v zadnjih tednih. És gondoltam, hogy itt szondáztatom meg őket. In sem si mislil, da jih bom tukaj dal na preizkušnjo. Erre azt szokták mondani, hogy a legjobb múzsa a határidő. Ja, na to pravijo, da je najboljša muza v bistvu rok. De azért van itt több mint 20 éves, és csak nem mondom meg, hogy melyik. Ne bom pa povedal, kideríteni. katere so stare tudi več kot 20 let. To boste sami poskušali ugotoviti. És még egyszer köszönöm, hogy itt van. Hvala lepa še enkrat, da ste prišli.